Sziasztok, Danuka vagyok, és ez itt egy újabb felvételes adás itt a Game Show Channel csatornákon, még az NMA-sal várunk benneteket, mint az újabb Gyilkosság a számokban című epizód műsorunkkal, sorozatunkkal és a második részével. Ez egy jó kis rejtvényes, szövegelős játék, aminek most igazából a szövegeléses részén vagyunk, azaz megismerkedünk egy olyan sztorival, amiben szükségünk lesz használni azt a tudást, amit eddig elsajátítottunk. És ugye megtudtuk, hogy meghalt a film producere Blake, és éppen Crossra a rendőrfelügyelővel találkozunk. Tudom, hogy mindenkinek ez egy nehéz időszak, de hát nekem dolgoznom kell, és azért vagyunk, hogy az igazságot kiszolgáljuk, hogy így fogalmazzam. Kitalálta meg a testet. Becky találta meg a test. Jajaj, igen, hát végül is igen. Amikor odaért, futva érkeztem oda, amikor hallottam a sikítását. Akkor már halott volt, amikor megtalálta? Honnan tudhatnám? Nem vagyok egy doki. Próbál segíteni. Bocsánat, detektív. Továbbra is sokban vagyok. Honor Mizrahi, egy színésznő vagyok. Talán látta a Murder Mystery nevezetű showt, műsort, ott játszom detektív Ott szerepében. Nagy műsor vagyunk, sokan nézik. Biztosan. Én pedig Becky Cole vagyok, szintén a műsornak, és hát remélhetőleg a későbbiekben nyerni fogok egy díjat, a legjobb színésznő díját. Örülök, hogy megismerhetem önöket. Becky rácsap a mondatára, hogy egy autografot kérne. Nem kell az autogram, Miss Call. Szeretném tudni, hogy mit láttak. És senki sem mehet haza, mert hogy itt gyilkosság történt. Nem szeretném, nem akarom, hogy elhagyják ezt a szobát, amíg nem találok egy biztos helyet. Megértették? Rossz. Ja. Olyan aranyos, mondja Casey. Nincsen WC. Műanyag poharat kell használni. Hát jó, az a kis dologra. Jó. Mindegy. Hát nem fogok én egy pohárba csinálni, hogy így fogalmazzam. Mi folyik itt? Mi az ön neve? Casey LeBeau. Aha, te sminkes vagy. Vagy illetve ez a stylistos, vagy mi, hogy hívják már ezeket a haj, akik a hajakat csinálják, és a smink, végül is a sminket is, tehát a... Igazából olyasmi jellegű dolog. A fodrász, meg a sminkes, mondjuk így. Na, itt az én esély, itt az ön esélye. A detektív elkezdte gyanúsítani. Hoppá, Tully. Megismerkedünk egy új emberkével. Úgy látom, hogy karbantartó. Istenem, mennyi történet van még ebben? Igen, karbantartó vagyok, viszont este pedig testépítő és modell.
Én leszek a következő Schwarzenegger. Ezt így berakni a játékba. Hát körkörös élet. Vagy kettős élet talán, ezt lehet mondani. De még nem oldottuk meg az én azon problémámat, mondjuk így. De nem én vagyok az ön babysitter elebó. Az ügyet lezárta. Illetve ezt a kérdést lezárta. Egyébként nem is érdekel az, hogy ha egy színésznő vagy, akkor a következő Schwarzenegger vagy, vagy a William akármilyen Isten áldja, Shatner, vagy valami ilyesmi. Mindannyian gyanúsítottak vagytok, amíg máshogy nem gondolom. Na, tovább itt van, visszatért a biztonsági őr, akivel elment a rendőr. Gondolom a kamerákat megtekintik. Beszéljünk a bodybuildingről. Néhány órával később. Kopognak az ajtón. Ereszenek ki, kéri Becky. Befejeznéd a hangok kiáltásokat? Gyanítom, hogy nem akarnak téged hallani. Péntek este van, és nekem parti van. Partira vagyok hivatalos, mondja Becky. Hogyan készülhetnék fel erre, miközben én ide vagyok bezárva a vesztesekkel? Nem esik le, hogy Blake meghalt, ugye? És még egy partiról mesélgetsz itt. Az, hogyha meghalt, nem jelenti azt, hogy az én magánéletemnek is meg kell, hogy halljon. Kinyitották az ajtót. Ajaj, megjött a detektív. És... ezt most nem tudom, mit mondtam. Más gyanúsítottakat próbál felkutatni, vagy szemtanúkat. Ki ez az emberke mellette? Igen, John, ő egy detektívnek mondott valamit. John Redfern. Úgy látszik, én is ide be fogok szorítkozni. Reméljük, hogy nem kell neked fürdőszoba. Misteri vagy te? Igen. Tudom, hogy ki vagyok én közül. Te vagy a Detective Woods. Szerepelhetek én valami új epizódban vendégszereplőként, vagy valami másként? Ha-ha-ha. Ki vagy te? Ja, ő csak figyelemre várakozik, figyelemre éhes. Én csak egy rajongó vagyok, John a rajongó. És most csak beszélek Bettyvel. Mindig egy nagy megtiszteltetés, hogy megismerhetek valakit, aki oda van a tehetségemért. Istenem, mennyi mese van még? Nem azért vállaltam be ezt, hogy meséket olvasgassak, fordítsak. Egy csúnya sértést hallottunk. Mi van akkor, ha ő lenne a gyilkos? Mi
miről beszél? Még csak most érkezett ide Becky. Lehet, most azt mondjuk, hogy valamelyikünk lehet, bárki közöttünk lehet a gyilkos. Akár te is, Becky. Istenem. Összeugrasztjuk a lányokat, ez nem volt jó ötlet. Valaki el tudná mondani, mi történt itt? Röviden és tömören, ő az, akit halála előtt kirúgott. Mi van? Kirúgtak téged? Mondja Casey. Igen. Azelőtt történt, mielőtt Blake-kel megtörtént ez a dolog. Nem tudtam, hogyan mondjam el neked. Hát, bizony, előjön Becky-ben ez a gondolat, hogy ez egy kiváló motivum a gyilkossághoz. Mondok. Blake az új szerződéséért dolgozott. Próbálja védeni Casey. Ne sétálj el tőlem. Mondom, védeni akarja Casey. Valaki el tudna mondani, mi történt itt? John kérdezi. Mi pedig már reménykedünk benne, hogy tényleg összeesik. Remélem, hogy tudok itt valamit csinálni. Hát ha véget ér a történet, mert hogy a robot most beszáll képbe, és akkor reményeink szerint ez a robot átvállalja a nyomozási feladatot, bár ettől félek, hogy úgyis azért történetmesélés lesz nagy részben. Scout, hello! Mit keresel itt? Segíteni akarok. Hát ha szükséges találni valamit. Egy kiutat. De hát nyilván azt nem fogja tudni most megoldani, viszont mást hát, ha tud segíteni, mindjárt kiderül. Nyomozzunk, vagy pedig kérdéseket tegyünk fel. Kérdést tegyünk fel Scouthoz. Ki vagy te, kérdezzük meg. Honortól, jó kérdés. Sajnos nem tudom, ezért szükséges nekünk egy detektív. Én tudom, hogy egy robot vagyok, de hát nem túl sok... rendelkezem egy radarral, képkészítő kamerával, és nagyjából 200 megabájtnyi tárhelyjel. Olyasmi, mint egy repülő kamera? Hát csak tisztázatlan. Nem tiszta. Az én legtöbb adatbázis dolgaim elvesztek. Aha, ezt láthattuk az kezdeteknél az előző adásban. Honnan érkeztünk? Ezt a kérdést kell még feltennünk. Ki készített téged, erre gondolunk egészen pontosan. Ugyan érkeztél ide, menjünk visszafelé. Követtem az utcát, illetve sétáltam az utcán, amikor láttam azt, hogy Mystery gyilkossága. Megoldjuk a titkokat minden csütörtökön. Húha, lehet, hogy csütörtökön kéne ezt a sorozatot berakni. A tábla a stúdión kívül. Más napokon is oldasz meg rejtélyeket, mert nem tudok várni. Nem tudom, hogy ki tudom-e várni a csütörtököt.
merre voltál ezelőtt? Egy rossz hely. Mindenhol eltört elektronikák, nem csoda, hogy megsérültem. És mit akarsz tőlem? Nem egy valódi detektív vagyok. Na, hát mindenkinek megvan a saját problémája. Az egyik barátom meghalt. Megpróbál segíteni rajtunk, hogy kijuttat bennünket. Csak akkor segítsünk neki. Tehát mindenki mindenkinek. Hogyan bízhatok meg benned? Az én barátom meghalt. Még akár az is lehet, hogy te gyilkoltad meg. Én senkit sem bántanék, mondja a komputerünk. Robotunk. Semmilyen fegyvert nem láttam nálad. Na, gyerünk már! Na, körbenéztük a térkép, illetve körbeszkenneri a robotunk, hogy talál-e valami kiutat. Van egy a falon, van egy lyuk. 6 láb magas, nem, bocsánat, 6 láb, 8 incs magas. Mögötted. Az egy ajtó, nem? Igen. Ha tudnám a kiutat, vagy hogyan tudok kijönni, nem kéne a segítséget. Hát, igen, nekem a logikai részeimnek is szükséges egy kis belelepítés. Nyomozzunk egyet, azt kéri. Biztosan tudunk ezek, és ugye ebből azt megtudtuk, hogy ezek. Szerintem ez így lesz egyébként. Ebből is van a 8. És szerintem így lesz ez a másik 8-as is. Igen, mert ugye ő teljesen kész lesz így ezáltal. Így egyértelmű, hogy ez lesz. Akkor 1-4-1, itt meg van az 1-es, 3-asok, 2, ismételten 3-asok, és még egy 3-as. Hát ez valami hasonló szimbólum lesz, nézzük csak. Még alul hiányzik egy 1-es. És akkor itt lesz a 4-es. Oké. Ez is megvan. És akkor itt lesz a 6-os. És összeraktuk. Na mi ez? Ja, lég micsoda. Kapunk érte pontot. Hát jó, történetmesélős és kisebb részben rejtvény, úgy látom. Találtam egy újabb utat. Remélem, hogy tudod, hogy ez nem ez egy ajtó. Na, ez talán működhet. Csak ki kéne nyitni méghozzá, micsoda van, csak az nincs. Csavarhúzóval. Hát igen, csavarhúzó nélkül nem lehet innen kimenni, be ki. Mi ez, ami itt mellettem van? Scout.
Becky azt mondja, hogy nem gondolta volna, hogy ennyire megőrülünk. Ő segít nekünk. És nem én öltem meg Blake-et, és ezt próbáljuk meg bebizonyítani. Erre van már ez a detektív. Ajjaj. Nem fogok kimenni. Becky azt mondja. Ja, nem engedem azt, hogy ki... kisétálj innen, vagy ki mene, kiszök innen. Összekötnél egy székkel? Rákötnél egy székre? Ajaj. Elmondom inkább a detektívnek, hogy meghaltál, vagy a kirúgtak, Blake meghalt, és utána próbáltál kiszökni. És ez rögtön ártatlanná is tesz engem. Közben. Na. Ja, a legjobb védekezés a támadás. Scout, ideje gyorsan dolgoznunk. Jó, remélem azért már kevesebb lesz a mese-mese-meskete. Hát belekerültek egy ügybe, és most ő fog hozni, azt hiszem. De még nyomozzunk, hát ha találunk valami mást is. Hoppá! Egy mikrohullámú sütőben találunk valamit. Na nézzük, hogy mi lesz az. Egy dolgot biztos látunk. Hopp, egy cica, egy bátorka. Azt még nem tudjuk, hogy a kettes lesz-e. Ez biztos, hogy itt a hármassal lesz itt valami, és akkor itt kezdődik a hármas. Egy szünetnek biztos, hogy kell legyen, és akkor az ötös pedig itt kezdődik. Ennyit tudunk ebből az ötösből biztosan, és azt is tudjuk, hogy ezek az egyesek, ezek itt vannak. Oké. Okay. Hát oda biztos nem fog egy hármas elférni, úgyhogy így lesz a hármas. Oké. Okay. Hát ez még lehet a kettes. Ez meg lehet még az egyes, úgyhogy ezt még nem merem beütni. Viszont azt tudjuk, hogy ez egy egyes, és akkor ide a szünetek jönnek, és akkor így megvan oldva az ötös, és akkor így van az egyes is. Igazából ezt gondoltam eleve, csak be kellett bizonyosodni. Oké. Itt vannak a kettesek. Ez valami szigonyszerűség lesz. Nem, megtaláltuk a csavarhúzót. Ez úgy ír, hogy nem volt annyira könnyű. Találtam valamit. De akkor nem gondol, illetve nem tudja a Scout, hogy mi az, viszont Hanar megmondja, hogy ez egy screwdriver, tehát csavarhúzó, amire pont szükségünk van. Akkor eljött az idő. Ó, viszont rájöttünk, hogy ez bizony a... az ezermesteré lehetséges. Igen, Tali azt mondja, hogy ajaj. Azt hiszi, hogy kölcsön kérnénk. Jó, nő csábászkodik most velünk. Ez nem jó megoldás. Azt hiszem, elmegyek innen és hozok egy kávét magamnak. Eljött az idő, Scout most közbelép a dolgoknak. A mesterünk pedig mást gondol. Na hát... tudjuk még azt esetleg csinálni, hogy kérdéseket teszünk fel a lánynak, Beckynek. Próbáljuk meg, mit szeretnél. Ismerjük meg a legjobb, legnagyobb szurkolódat, vagy rajongódat, ő Johnt.
néhány verset, néhány verset szeretne, hogy meghallgassak tőle. Jó, 90-es évek béli divat, viszont érdeklődik a művészet irányt. Oké. Hogyan tudnám minél hamarabb bebizonyítanám az ártatlanságomat, annál hamarabb detektív Rose arra fog koncentrálni, hogy megtalálja a valódi gyilkost. Hát ugyanúgy én is ugye abszolút leszorultam. Vagy esetleg azért vagy ennyire mérges, mert hogy ezt a partidat ki fogod hagyni? Ott kell, hogy legyek 3 óra múlva. Ha nem leszek ott hamarosan, mindenki elissza magát, mire én odaérek. A goca parti miatt közben jött egy ugyanilyen kérdés. Persze, hogy érdekel engem a parti, tragikus. De ez nem csak az én parti, Mici meg Gré partija. Még nem ismerjük őt. Nem tudom, hogy mennyire... Tudod, hogy mennyire nehéz volt, hogy az ő vendéglistájára bekerüljél? Hónapok óta dolgoztam rajta, most már megérted. Mindig kapsz ilyen meghívásokat, hogy a te házastársad által, vagy inkább ex-házastársad által. Hát nem kéne elvenni egy gazdag srácot. Még mindig nem teljesen értem, hogy hogyan váltál el tőle. Sosem hagytam volna őt cserben. Ha lenne egy srácom, aki Mici Megri partijába tudna meghívót szeretni. Innen folytatjuk, mert lejárt az adásidőnk, úgyhogy a következő adásban még több mindent fogunk megtudni a történetből, és remélhetőleg még egy-két gyanús dolgot találunk. Addig is, sziasztok!